Hát jó napot kívánok, szervusztok, sziasztok, itt vagyunk, ott meg a bácsi néz ránk. Igen, ő velünk van, és itt vagyunk a városkában, térképügyileg, pontosan itten, ott ahol a jelenlegi helyszínt ugye írja. Szóval városügyileg ez a fehér vágta. És egy csomó mellékest itt gyűjtögettünk. És nézelődünk körbe a városban. Jelenleg ott vagyunk. Hát ha ugye valamit szembesülünk, találkozunk valami izgalmasokkal, további küldetések jönnek. Közbiztonság. Hát volt itt semmi, maximum mi. Minket vittek el egy párszor legutóbb. If it's work you need, how about chopping up some wood for the fires? Kérdezzük először körbe. People say there is someone in Riften that can change your face, make you look completely different. Do you believe that? Mindig jönnek ilyen újabb kérdéseket, majd azokat megnézzük. Ezek csak úgy feliratkoznak. Magic is for the weak. Elves, I mean. They keep to that college in Winterhold. They know their place. Ó, nem igazán kedveli az elfeket, úgy látom. He might be the Jarl's wizard, but at least he's a Nord. I should have guessed as much. Your kind sticks to that college in Winterhold, as well they should. You'd never think to learn from a Nord like the Jarl's wizard. Ezt én nem mondtam már, bocsikat. Könnyen ítélkezik a csaj. Na mennyi aranyad van? Mi a köszi, hogy csak ilyen hozzávalókat lett nála. Ez különösebben nem érdekel. A csajot megkérdezek. I'm a bard, trained at the Bard's College in Solitude. Wanderers like you should think about applying. Terítsd fel a Bárdok Egyetemen. Oké. There's a whole college up in Solitude where they teach the arts. Song, lute playing, poetry. I studied there myself. Lágyan és lazán. Misunderstanding with the head mistress. Well, more a misunderstanding with her husband. Így érthető, hogy távoznia kellett. Ah, a fine but bloody tale. I can do that one. Akkor ez fogja This is a el. local favorite and one of the first songs I ever learned. Ragnar the Red. Oh, there once was a hero named Ragnar the Red who came riding to Whiterun from old Rorikstead. And the braggart did swagger and brandish his blade as he told of bold battles and gold he had made. But then he went quiet, did Ragnar the Red, when he met the shield maiden Matilda, who said, Itt szerinted látna? oh, you talking to lion, you sprinkle of mead. Now I think it's high Nem time vettek to észre. lie down and breathe. And so then came clashing and slashing of steel as the brave lass Matilda charged in full of zeal. And the braggart named Ragnar was boastful no more. Itt szerintem nyugodtan mehetünk, mert most nem figyelnek. Itt nincs senki. Szolidan. Taps, taps, taps. Köszönjük szépen, elterelte az énekkel a figyelmet. Innen nézünk. Ha valakinek a helyét szépen Want to hear a little Nord wisdom? You don't really know a woman till you had a strong drink and a fist fight with her. Oh, yeah. Think you can go blade to blade with me? You'd be dead in 6 seconds. The heat of the battle is the fire that forges the strongest blades. It's an old Nord proverb.
That and a true Nord never misses a chance to test her. Bunyozni akart, tudni. And why not? I could beat anyone in this city, barehanded. 100 gold says I knock your hide to the ground. Ha! Snowback. Oké. Good. Chat time. Akkor nyomjunk egy gyors mentést, és akkor Keep most. walking. And why not? 100 gold says I knock your hide to the Oké, ground. na lássuk. Just Lássuk. fists. No weapons, no magic, no crime. Let's go. Come on. Never should have come. Hoppá. Ojjaj. Egyelőre én vagyok szerintem a keményem. Oké. Lefeküdt. Now Lefeküdt. that's what I call a punch. You got me. You're És no igen. match. Best fight I've had in years. There you are. Na, most mi volt a You're helyzet? someone who can get things done. I like that. Yeah, whatever. Rakjuk el fegyvert, nem kell az. Ezt nem akartam elvenni, csak úgy mondom. Nem kell, hogy kintről ne nézegessék, hogy mi éppen mit emelünk el és honnan. The security in Whiterun is terrible. Shameful is what it is. Itt nincs senki. De az előbb itt főzőcskézett valaki. Aha. Nothing of our struggles, our suffering. Your son chose his side, and he chose poorly, and now he's gone. Such is the way of war. The sooner you accept his loss, the better. Na várjál. Azért fegyverkezzünk föl, jó? És akkor mágiánál meg itt volt, igen. Ja, az bemarad, oké. I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade. I need more experience if I'm going to run an inn someday. Face it, coward. Your stupid son is dead. He died a storm-cloaked traitor. And you best keep your mouth shut before you suffer the same. Come on, father. There's nothing more to be said here. They say there's nothing a Nord woman can't Damn do. those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them. Avelstein Greymane and I were best friends as children. If I see that traitor again, I'll throw him in jail myself. I didn't Long mean... live the Empire. Sorry I asked. The cold, frightening truth is that the Empire represents progress. Anyone who fears progress is a coward. Mondjuk ebben is így van valami. Van valami igazú. Once I've made enough money trading with the Khajiit caravans, I'm going to buy the bannered mare from Hulda. Annyian beszéltek, most hirtelen nem tudtuk követni, hogy ki mit About the akar. same as everyone else. They're the catfolk of elsewhere. Great warriors, good traders. The way I hear it, elsewhere ain't nothing like Skyrim. It's got tropical forests and dusty badlands. It sounds awful. Yeah, these Khajiit make a living traveling the roads and selling their wares. It's got to be tough. Skyrim's a hard enough land when you've got a roof over your head.
Worst thing is, nobody wants them in the cities. Nobody trusts them. Reputation Ja, mostly. miért nem? Ez A egy lot jó of kérdés. Brigitte turn to smuggling and thievery to get by. Aha. A few bad apples spoil the bunch. You know how it is. Before my ma and Ez dad érthető, passed, I told hogy them miért that one tartanak day akkor tőlük. I'd become the best trader in Skyrim. I met one of the caravan leaders, Madron. He said he'd help me get started if I could bring him a mammoth's tusk. Easier said than done. You'd do that? If you find one, I could teach you a thing or two about trading. Help you get a fair bargain in the future. No, köszi. Na, keresünk akkor majd. Farewell. Exactly. Road patrols were cut in half because the Jarl needed soldiers. Now the bandits are What's the matter? You can't stand the sight of a strong Nord woman? Ó, ez egy felvezetés? I miss him, but it's clear he's not coming back. He knew what he was getting into. I don't blame anyone. Yeah, take care. Maybe. Thought they wouldn't take Life's hard enough with all these men propositioning me. But that bard is the worst. You've got no idea. Half the men in Whiterun have proposed to me. Some were even single. They'll never understand. Na, lökjön No föl. amount of flowers or honeyed words are going to change my mind. Right now, all that matters is my daughter Mila. No man's going to get between me and my little girl. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Aha, értelek. That bard Mikhail is begging for a dagger up against his throat, the way he goes on about me. Aki bent énekel? The bannered mare saying he'll conquer me as a true Nord conquers any harsh beast. Aha. If you want to try, go right ahead. I don't think anything will get through that thick skull of his, though. De hogy nem, majd mindjárt beszélünk a fejével. Oké. Fresh fruit and vegetables every day. Oké. I ain't done nothing. What? What are you looking at? Only if I can help it. But Ó, damn az if meg I ain't részegeskedik almost állandóan. sober. Hey, in the bannered mare, there's this bottle of Argonian ale. The good stuff. Get it for me. They won't even know it's gone. Come on. Argonian Na, jó fejek ale. leszünk. I can almost taste it. Oh, thank you. Divines bless your kind heart. Sure. Or whatever. Többet nyomtam a There's a keleténél. rift here in Skyrim. Can't neither magic nor the passing of time make it right. Well met, traveler. What brings you to Whiterun? Truly? By sure, this city could use more like you. Azért, én ilyen jó lelkű vagyok, jó lelkű And see the csákó. Jarl. He's lord of Whiterun, and can set you on the path. Oké, majd mindjárt fölmegyünk. Oh, come Igen, on, őt leave it keressük. alone. He's gone. There's no Biztos, use hogy in talking about it eltávozott? anymore. I wish everyone could just get past that and get on with their lives. Ain't sure if they're taking on new members, but you should talk to the companions. They're over in their hall, Jorbasker. If by work, you mean testing your steel in bloody battle. Ah, the most important question of all, that one. You'll want the bannered mare. Vezérkarca. De ott tudom, ott voltunk az előbb. But mind the bard, Mikhail. Poncy little milk drinker. Na, találkoztunk már vele. Man gives bards a bad name. We Nords have a long history as warrior poets. Szóval te is bárd vagy, csak nem tetszik a kis nyikhajka odabent. But Mikhail,
He sings only for gold and the affections of wenches. He dishonors our traditions. Itt még számít a becsület, gyerekek, úgy látom ezen a környéken. Rákérdezünk rá a leglényegesebbre. Half all my life. We Battleborns have been here since the beginning, along with the Greymanes. Our family's been closest kin for generations, but Ulfric Stormcloak's uprising has divided us. Now, seems we can scarce look at each other without coming to blows. Petty and foolish that. They are saying dragons have returned to Skyrim. Now that there. Ez így igaz, látunk is egyet. Közelről. May your sword be sharp, and your tongue sharper. Szerintem itt adhatunk el cuccosokat, és ez most nekünk jól jön. Milyen durva már nem, hogy ilyen lazán és csúnyán végigmászkáljuk mások háztartását. Nézelődik, hogy nézz föl, itt alszik szegénykém. Ha még elhiszem. Hát szegény kereskedő. Everything's for sale, my friend. Everything. If I had a sister, I'd sell her in a second. Nagy megy az üzlet. To say the least. What with all that's been going on the one hand, supplies are harder to come by since fewer traders are traveling the roads these days. But on the other, the scarcity of supplies has led to some, well, elevated prices. All that matters is that I have what you need, and it's worth every septum. Isn't it obvious? By the wonderful weather and hospitable people, of course. Not to mention my great fondness for dragons and petty political power struggles. But without a doubt, the most compelling feature of this frozen wasteland is the volley of inane questions leveled at me on a regular basis. Értem a célzást, jól van, értem. Na, mutasd az árról. A bit of this and a bit of that. 763. Nem rendelkezett túl sok. Akkor azért tartjuk meg, mert jól jön az. Oké. Gondolom, hogy ezek igazán csak a pénzre jók. Hiszen nem adnak semmit, akkor ezek eladhatóak, nem? Vagy csajnak adhatóak? Figyelj, én akkor ezt a vaspazsot eladjuk. Van nekünk egy menőbb 20, ráadásul többet is ér. Van egy vassisakunk. Ráadásul ugye ez... Akkor mi egészen üresen jöttünk. Fegyverekből van nekünk nagyon sok, amik a... Az ott az állapota lesz ott alatta? Aha. Tartok tőle, hogy ezek is elromolhatnak. Nem lesz az jó, gyerekek. Úgy viszont. Ezt keresgéltük, de ha belegondolok...
187. Nagyon súlyos terhet cipelünk. Nagyon-nagyon lehet. Tehát a 305 azzal... Ezeknek nincs súlya. Tehát, hogy mi az, ami ilyen... Mi az, ami ilyen súlyos? Kezdjük föntről. 822. Van egy fákja. Hát én marhán nem látom összességében, hogy ez hogy jön ki 187. Mert hogy azokat nem szeretném eladni, megmondom őszintén. Mindegy. Egyébként van-e olyan következő blokkolás nehéz rendszer? Könnyű páncél. Ja, ezek bónuszokat adna. Tehát, hogy olyan van-e, hogy mondjuk... Igen, tehát a testünk erejét. Tehát, hogy többet tudjunk vinni. Egykezes fék blokkolás. Ezeket nem hiszem, hogy... Ezek meg mind mágiához kötődne. Csak hogy fejleszünk-e, tudod, ilyesmin. Vagy ne fejlesszünk. Őrök barakja. Már ideben nem voltunk, nyissunk már be. You've been seen in the company of the companions. That's an honorable path you're on, friend. Helgen. Destroyed by a dragon. Hard to believe, isn't it? Azaz. Igaz, azt ott elpusztította. Most nem azért, de az... Sárgedömlőc börtön. Öröktől lopni.
Ezek itt aluszikálnak. Alszik az őrség, ott akkor nem a fejük felett azért mégse annyit nem kockáztatnék. Megnézzük a tömlöcöt. Nincsen. Várja erre. Oké, milyen szögben volt? Nagyjából. Nem jó. Anyósod. Lehet, hogy szereznünk kell valahonnan majd. Ez kinyílt. Veled nem beszélek. Ez a börtön elég sötét. Nincs itt senki. Egy sívítót találtunk itt. Hát ide lehet, hogy más nem is merészkedik le. A jó kis sötét hely. Ki köhög? Van itt lent valaki? Megtalálom mindig a mappet, tényleg. Hogy erre mentünk így körbe. De hát akkor itt semmi. Ez csak egy... oly szolid elágazás, ami ideig vezet végig minket. És itt már nincs semmi. Ezt a pár aranyért bejöttünk, visszamehetünk. Elég rápra hely ez a börtön. Nem szeretnénk itt... Valaki köhög. Te köhögsz? Üres a börtön egyébként. Hoppá. Azt az így nem is vettem észre, hogy van egy másik szint. Sólnom kell. Itt jöttünk be, ja. Akkor itt fel is megyünk. Visszamászunk a barakba. Szia. Nem akarok én babrálni itt semmivel, hagyjál végén.
Az viszont eszembe jutott, igen, így, hogy azt viszont vehetnénk. Hát, ha van nála. Kicsit megfolyatkozott a... De várjál. Jól járok. Could be ataxia. It's quite a problem back home in Cyrodiil. Szerintem máshol keveredtünk. Why? Itt még nem I'm a voltunk. proud citizen of the Empire? Because the Stormcloaks only want Nords in Skyrim. Dehogy is. The Stormcloaks can rot in oblivion for all I care. I've lived in this city for 20 years. 20! Of a sort. I don't have formal training in the Restoration School, but something just as good. Within these walls, I have all that I need to brew a potion for nearly any ailment. If I had a septum for every case of rock joint or whitbane I've cured since I opened this shop, I'd be a rich woman indeed. I think I can teach you a thing or two. So you're interested in my potions and ingredients? Aha, lötykösök. És mindenféle hozzávalók. Come back anytime if you need a remedy. Jó, visszajövök, persze. Azt hittem a kereskedőhöz léptem be az előbb. De jó lesz odafigyelni, hogy mikor melyik házba lépünk be. Várjál csak. Aha! Cégér, ugye hátsó ablakon néztük. Ez itt kereskedői. Éjszaka van. Éjszaka nem tudunk csak úgy bemenni, ránk sötétedett. I work for Bellathor, the general goods store. Igen. Come by Bellathor's shop at the market. I'm sure we've got something you need. Hát benéznék, banyek. De bezárt. Fogta magát, az bezárt éjszakára. Need a blade? You should talk to Adrian at the forge. Ez is az őrök barakja. Azok itt szúnyának, aztán ennyi. Let me guess. Someone stole your sweet roll. Kösz. Nem kell a nagyképű duma. Igen, ez a bejárat. És itt van. Kérlek szépen, ez a kovácsa lesz. Ez itt a piálda. Az a baj, ránk esteredett. És nem szeretnék betörni úgy sehova. Hogy a városi őrség még meglátja. Aha. Itt szerintem viszont már jártunk. Voltak csarnoka, harcedzettek, klán. 2 bejárata van a háznak.
Már itt van egy másik bejárat, hát ha ott be tudunk menni. Is it Argonian? Hazár... Oké. I offer remedies for ailments both common and rare. Do let me know Csókolom. if I can be of service. Most nem figyel. Azok drágának tűnne. You'll find tonics, salves, poultices, and potions on my shelves. Browse to your heart's content. Azt mondja, válogass nyugodtan a polcomról. Nem baj, én megettem. Várj, hát ha ennek is van hátsó bejárata. Kinyit. Na, ez beavatott szint kell hozzá. Izolda háza. Ehhez újonc szint. Kockáztattunk, szintet léptünk. Valami érdekeset találunk Izolda házikójába? Farkasprémet maximum. Farkasprémet szerzek magam is. Az nem volt érdekes könyv. Hát, köszike. Úgy látom, hogy itt éjszaka azért nem annyi minden. Ki tudja, merre jár a csaj egyébként. Azt kell megnézni, hogy van-e itt valaki. Lazán bemászkálunk itt. Jó, Anna. Oké, kimegyek. Nem tetszett neki, hogy bejöttem. Ne hívja az őröket. A részegvadászböze nyitva van. A kocsma az nyitva, mi? Ah, hello my Argonian friend. Yes, I hear that question often. My brother Honorius and I came up with it one night after consuming rather too much mead. After our drinks, we went out for a moonlight hunt. We got separated, and in his drunken state my brother mistook me for a deer. He shot an arrow that pierced my, well, rump.
After such a memorable adventure, Nagyon we knew we vicces. had the name for our shop. Try Hulda, the innkeeper at the Bannered Mare. It's just up the road near the market. You should check in at Dragon's Reach too. There's so much going on these days. The Jarl or his steward might have need of help. An archer, eh? I've got just what you need. Nem vagyok előző. Archer, csak úgy mondom. Egy az érték, az ennyiért viszont veszek, jó? De eladom, hülye! Bocs! Take a look. Dehogy tiszta hülye vagyok. 6-ért veszem vissza, jó, fasza. Tehát... Tudom, mint kapsz egy pecabotot. Ez mondjuk elég súlyos. Thank you very much for your business. Nézzünk körül. Nem biztos, hogy jó az, hogy beülök valakinek olyannak az ágyába, aki... Ezzel valami küldetés van. Csak itt éppen alszik. Na várjál, mindjárt megnézzük, hogy mi az. Are you married? You look the type. Make sure you treat your wife with the respect she deserves. Egy nőt kéne megütnünk? Hát You legyen. can't scare me into submission. Let's go. Come on. Let's see what you're made of. Do your worst. Keep those hands up. Don't let him get away with this. Na mondjad. Tougher than you look. You got me fair and square. Get away with this. Fight back. Fine. I'll take care of it. Just please leave me alone. Here you stand, talking to a married woman. Why? Am I that interesting? Or perhaps there are other things on your mind? Hello, friend. In the market for some hunting supplies? You tried mercenary work? It might suit you. Sometimes I miss the soldier's life, but when I hold my daughter in my arms, I know I made the right choice. Akkor elméletileg most így egyébként van egy pár
Ilyen csak ilyen fölvett mellékküldetős. Akkor mehet között szerintem beszéljünk. Ó, többen vannak. I enjoy this work well enough, but I'm ready to retire. I've been Egyébként thinking mi of van, hogyha selling kiveszek egy Link's souls. szobát? Anyway, what do you need? Need anything else? Just let me know. We'll drive out the storm. If it's a lady you're looking for, you best look elsewhere. Once Mikhail gets them, they're got. Carlotta put you up to this, didn't she? I'm sorry, but that fiery widow is mine. She just... Tapeb, gondolod mi? Maybe you're right. I guess I just didn't want anyone to think I couldn't handle one. Oké, akkor a beszédkészségem nőtt. Szuper, tök jó. I won't bother Carlotta ever again. Sure. What Na, can I do viszont for you? kérünk egy dalt, ha már itten kardjuk el. Sure. My voice could use a rest. You know what's wrong with Skyrim these days? Everyone is obsessed What can I get with you? death. Sure thing. It's yours for a day. I'll May your show you sword to- be sharp. Right this way. And your tongue sharp. Na mutasd a szobába. Melyik szobát adta nekem? I'd be dead if not for Viszont. Took me in and helped me turn my life around. Let me know if there's anything else you need. Hát most vettem ki, akkor az az éjjeli szekrény. Az csak nem. Aha. Éjfél van. 21. nap. Hát nem hiszem, hogy 21 nap óta játszunk azért. Inkább az utolsó termés hónap, 21. napja, ja. Na várjál, fél egy van. Meddig feküdjünk? És ilyenkor vissza tudjuk vonni. A few seconds for my supper is all I ask. Still here. You lead, I'll follow. Maybe some other time I'll reveal your destiny. Tea leaves, palm reading. Come to a love of her reading, did you? Sorry, pup, but I'm not quite in the mood. Oh, I tell the future all right. Akkor engedj le, légy, jó? A házadból kizavartál, egyébként csak úgy mondom. Sajnálom, még nincs itt kora reggel. You tried mercenary work? Might suit you. Menjünk vissza Farkincához. Ha megjelent, kora hajnalba. És beszéljünk, mondjuk el neki, hogy mi történt. Bunyót Skyrim says that I elvégeztük. have the strength of Ysgramor, and my brother has his smarts. Some people don't think I'm smart. Those people get my fist. But you, kind of fun to push people around sometimes, isn't it? Good work, brother. Hát ez egy nőkkel, most komolyan. Skjor was looking for you earlier. Don't know. He just said he needed to talk to you before you do anything else. I don't like making him angry, but there is some work for you if you want it. I've been tending to the warriors of your Vasker for as long as I can remember. My brother...
Getting tired of hanging around talking all day. Until next time. I never thought they would actually let me join the companions. But now it looks like they're letting anyone in these days. Menjünk erre. Azt mondja, hogy itt ugye arról volt szó, hogy újabb. Igen, ott fel is tűnt a Csajcinak a jele. Szerintem az a másik lesz, aki majd munkát ad nekünk. Na, Skjor. There you are. I wish more of our ranks asked such questions. I've started seeing the companions as a kind of family. I've battled next to every man and woman here. De ezt szerintem már kérdeztem, csak furcsa, hogy szürke volt, ezért nyomtuk rá, vagy... Szóval, illetve nem volt szürke. Na. I did. Your time, it seems, has come. Igen, mit kéne csinálnom? Last week, a scholar came to us. He said he knew where we could find another fragment of Wulthrad. He seemed a fool to me, but if he's right, the honor of the companions demand that we seek it out. This is a simple errand, but the time is right for it to be your trial. Carry yourself with honor. You'll become a true companion. Farkas will be your shield sibling on this venture. Well, he'll answer any questions you have. Try not to disappoint, or to get him killed. Szerinted, ha ott alszik, észreveszi, hogy én emelem ezeket? Nem. Jó. Bocsikat, nem erre akartam jönni. Mindig elállatjátok az utat. Valahol valamerre kitalálunk erre. Azon gondolkodom, megjelent csak így előttünk. Aha. I've been tending to the warriors of your Basker for as long as I can. Ezt a sört összehozhatnánk. Azok csak ilyen tényleg ilyen miniségek. The latest recruit, right? Wait, is that right? Majd mindjárt visszatérek. Csak gondoltam, lezárunk itt pár kisebb bulit. Azt mondja közöljük, hogy nem fog többet zargatni. I'd thank the gods, but I'll settle for thanking you. Here's some coin for your help. Remember, fresh fruit and vegetables every day. Let me know if you see anything you like. Ezért szerzünk magunknak. Nem! Nem ide akartam bejönni. A másikba ide akartam bemenni. Azért, hogy hát ha van nála. Hát ha van nála tolvaj. Azaz kicsit. Értem, hogy 6-ba kerül, de jobb megvenni. Do come back.
if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. Szerintem most nem figyelnek ránk. Senki nem látott semmit. I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade. I work for... Come by Bellathor's shop at the market. I'm sure we've got something. Errefelé lófrá. Ott jön. My favorite drinking buddy. Let's get some meat. Itt a kis részeges csávó. Menj el, várjál már. I ain't done nothing. Well, would you look at that? Argonian ale. My thanks, friend. Here, take this here healing potion. Találtam, aha. Jó van, nem baj, megkaptuk, aztán jól van. Sure, whatever. Come to chat with an old woman. Maybe some other time I will be your destiny. Ez meg a kovács Welcome lesz. to War Maidens. We've got small weapons as well as big. Adrienne, at her forge, just outside. Place is named after her. War Maidens. It's a childhood nickname given by her father. What I hear, she was playing with swords even back then. Anyway, our wares are strong and the price is fair. What else matters? That'll be the Jarl, Balgruf the Greater. He's an honorable enough man. Never done wrong by me or my kin. Things are tough for him now, I'd wager. What with the fighting and the dragons. But Balgruf's a tough old Nord. He can handle it. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. De ezek súlyosak. Tűkös acélsisa. Súlya az 5. És milyen drágán méri. Csak találunk máshol. Good doing business with you. Itt a csaj, itt a csaj. Some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. Aye, that I do. I've got to, if I hope to be as good as Yorland Greymane someday. In fact, I just finished my best piece of work. It's a sword. I made it for the Jarl, Balgruf the Greater. It's a surprise. I don't even know if he'll accept it, but... Listen, could you take the sword to my father, Proventus Avenici? He's the Jarl's steward. He'll know that visszamérne, figyelj, vinnem el. Thanks. Ilyen kis apró lotti futikra jók vagyunk, mert ezekkel azért mindig valamit tudunk haladni. Plenty. I'd say we're prosperous enough. Most folk don't go hungry, if they're willing to work hard. The city's ruled by the Jarl up in Dragon's Reach. That's the fortress there, up on the tall hill. But you're probably more interested in your Vasker, Mead Hall of the Companions. Their deeds of war and valor are legendary. Yes, actually. How about you smith me an iron dagger? Here's everything you need to make one. Go ahead. Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Azt mondja, hogy csinálják neki egy vas. Jó. Várj, ez a sajátjainkat. Önte csak ki fel, érceket nyer, fegyverpánca, ilyen fejlesztheted is. Segítségükkel. Aha, hogy ilyen nép akkor rakhatom össze. Ja, itt sorolja nekem az összeset. Ha lenne olyan tömör filmem, de én egyelőre mindent már megtaláltam, tehát erre nincs szükség. Oké, most már csak azt mondja, akkor Csajci, Kovács tűzhely. Ezt miért csinálnék? Egy vastört kért tőlünk. Készíts egy vastört. Aha. Vas, mint itt szerepel, és akkor ezekből mutatja nekem. Oké, összeállt. Akkor csináljunk egy vastört. Not bad. Reminds me when I first started smithing. Ja, hogy ez ennyi volt, akkor ezt adhatom is vissza neki. Got some good pieces out here if you look. Not bad, but it's a little dull. How about you sharpen it up? Just need a bit of metal and the grindstone over there. Don't forget to check inside the shop if you need anything. Oké, köszönjük meg akkor ezt a vastört. Vasöntecsünk van. Várjál. I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun. Jorland Greymane's got that. This looks good. You put time into your blades, they'll serve you well when you need them. You want to keep helping? How about you make some armor? Let's start by tanning some leather on the rack. Okay. I'll take my leave then. Készítsünk egy kis bőrt, oké. Szarra sírhat tehénből. Egyforma súlyúak. Hát figyúk a kecskéből most nem tudjuk. Ezt megcsináljuk. Néni megtanít. Have you met my most father? Jó. He's a steward up at Dragon's Reach. Ah, good. A lot of weapons and armor need leather for straps fitting, that kind of thing. Let's see if you can make a hide helmet. Here's the rest of what you need. Don't forget to check inside the shop. Írhas is, akkor esetleg azt itt lehet csinálni munkapadon? Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. I help my father in more ways than people realize. Nem itt. I don't claim to be the best. You think all the counsel my father provides... Oké, írhass is. His alone? Let's just say I advise. Ide mutat, akkor Kovács tűzhely, írha. Aha, jaj, írha vért, írha sisak. Szóval 2 bőr kell. Out with it. Hmm?
Itt az írhassisakot. I should hire you to be my assistant at this rate. Let's improve the fit. Take this leather to the workbench over there. All right then. Igen, és akkor itt... Have you met my father? He's a steward up at Dragon's Reach. Ja, és akkor itt felfejlesztjük. Oké. Tehát ott le tudjuk gyártani? I'm waiting. Oké. Out with it. Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. I helped my father and more. You have talent. Keep working at your craft and you'll be a fine smith one day. Why don't you keep that dagger and helmet? Maybe you will remember me when you're making Skyforged steel, huh? The finest weapons and armor. Köszi, hogy ezeket nekem adtad. Csak az a gubint, hogy nekem erre nincs szükségünk. Úgyhogy én most vissza el is adom neked, jó? Ez nehéz páncél, de bizonyára találunk majd ennél jobb. Ha ettől írhassisak. Elől néz, ott fémes, de hátul azért. Igen, azért 7-tel kevesebb a páncélunk, az azért nem egy jó. De eladtuk neki. Na. Cukin ittem mindenfélét, akkor mi most itt össze bűvészkedtünk. Ez meg. És rájövünk, hogy nem kell nyomva tartani, hanem elég bekapcsolod a futást. Menjünk föl. Now I remember. You're that new member of the companions. So, you what? Fetch the mead? Az a börtön. Hail, companion. Thinking of settling in? There's a house for sale. Breeze home. You should talk to the steward up in the keep if you're interested. Szellős ház. Cellajtó, nem megyünk be. Ott a helytartó. Mármint hogy... What can you help me do then? Nothing? My lord, please. This is no time for rash actions. I just think there ain't no information you can. I
What's the meaning of this interruption? Jarl Balgrup is not receiving visitors. Jól van. Maradjunk Well, ennyivel. it explains why the guards let you in. Come on then. The Jarl will want to speak to you personally. Jó, mindjárt. Ott várja a kardot. Nem a főbejárattól jöttünk be, ez tény. You tried mercenary work? It might suit you. So, you were at Helgen? Hoppá. You saw this dragon with your own eyes? Igen. Legyünk Really? őszintén. You're certainly Nem. forthright about your criminal past. But it's none of my concern who the Imperials want to execute. Especially now. Na, helyes. What I want to know is, what exactly happened at Helgen? Az érdekel, hogy mi van, akkor csak ennyit mondok. Többi nem fontos. What do you say now, Proventus? Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon? My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. If that dragon is lurking in the mountains... Ez így igaz. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not... I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Irileth, send a detachment to Riverwood at once. Yes, my Jarl. If you'll excuse me, I'll return to my duties. That would be best. Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service, and I won't forget it. Here, take this as a small token of my esteem. There is another thing you could do for me. Suitable for someone of your particular talents, perhaps. Come, let's go find Farengar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons and rumors of dragons. Hát most akkor beléptünk, azt hiszem, a főküldetésbe itt a mellékesek mellett, de jó, menjünk el arra. Mindjárt megyek, figyelj, ezt... Ja, itt jön. Oké, hát akkor beszéljünk el kis csávóval. Előbújt. Farengar, I think I found someone who can help you with your... Sárkányos munkádba. Én azért gyíknak nézek ki már, mint egy sárkány. So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh yes, he must be referring to my research into the dragons. Yes, I could use someone to fetch something for me. Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there. Ah, no mere brute mercenary, but a thinker. Perhaps even a scholar? You see, when the stories of dragons began to circulate, many dismissed them as mere fantasies, rumors, impossibilities. One sure mark of a fool is to dismiss anything that falls outside his experience as being impossible. But I began to search for information about dragons. Where had they gone all those years ago? And where were they coming from? I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow.
A dragon stone, said to contain a map of dragon burial sites. Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself. Ez az a hely, ahol mi már voltunk. Ah, the dragon stone of Bleak Falls Barrow. You already found it. You are cut from a different cloth than the usual brutes the Jarl foists on me. That is where your job ends and mine begins. The work of the mind, sadly undervalued in Skyrim. Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the group. I believe I am, yes. Technically speaking, of course. The city is also home to a priest, priestess, an alchemist, and I'm sure others who practice. Ah, that reminds me. Speaking of alchemists, I have some frost salts for Arcadia. She asked me to obtain them for one of her potions. Would you be so kind as to deliver the frost salts for me? I'm sure Arcadia will provide some form of recompense. Good. You're clearly better suited than I am to carry out such a menial task. Kösz. A prospective student, are you? Well, I'm afraid I'm not much good at teaching. You should try your luck at the College of Winterhold. Az igazán kedves volt, hogy így lecseréd munkázta azt, amit szívességből elvállaltam neki. Sadly, no. My work affords me few opportunities for such an adventure. Azokat tudod, nem találkoztam meg velük. Like old Olaf one I once did. What a fascinating conversation that would be. I'll put it simply so you'll understand. I advise the Jarl in matters of magic. If the Hold is faced with any threats or mysteries of a magical nature, I am called upon to explain things and suggest a course of action. Hopefully that answer will satisfy you. Good day. Farengar, you need to come at once. A dragon's been sighted. I wonder what Irileth is so excited about. A dragon? How exciting. Where was it seen? What was it doing? I'd take this a bit more seriously if I were you. If a dragon decides to attack Whiterun, we don't know if we can stop it. Egy sárkány. Bocs. Van itt értékes könyv? Nem igazán, ahogy elnézem. Olvasnivaló van, csak értékesnek nem találtam őket. Ó, a térkép. Ha? Ijesztő. What is it, Argonian? All this standing around is rubbish. We should be taking the fight to the Stormcloaks. There's no time to stand on ceremony, my friend. I need your help again. I want you to go with Irileth and help her fight this dragon. You survived Helgen, so you have more experience with dragons than anyone else here. But I haven't forgotten the service you did for me in retrieving the dragon. De jó, mehetek rögtön sárkánya harcolni. Hát ki vagyok én? As a token of my esteem, I have instructed Avenici that you are now permitted to purchase property in the city. And please, accept this gift from my personal armor. Mit kapunk? You should come along. I would very much like to see this dragon. No, I can't afford to risk both of you. I need you here working on ways to defend the city against these dragons. As you command. One last thing, Irileth. This isn't a death or glory mission.
I need to know what we're dealing with. Mindig elfelejtem a térképet. Aha, akkor ide. Mármint, hogy ezt így kell kihozni. Ott lesz lent. Wow! Kinéztünk. Igen, jó. Tehát távolra látunk és kicsi kopár a táj. De hát jó, tudjuk. Ez nem egy mai game, gyerekek. Tehát... És így csicserög. I serve Jarl Balgraf as steward. From Adrian? Ah, this must be that weapon for the Jarl. Poor girl. So eager to prove herself. I'll present it to Balgraf when his mood is agreeable. Thank you. Please, take these few coins for services rendered. 20 arany. Enjoy your visit to Dragon's Reach. Divines bless you. May the ground you walk quake as you pass. 5000 aranyba kerül egy házikó. Az rohadt sok. Well known to those of us who serve in the keep. Long ago, there lived a mighty hero of the Nords, Olaf One-Eye. Olaf did battle with a fearsome dragon named Numenex. The struggle between Olaf and the dragon culminated in a mighty duel atop Mount Anthol, with Olaf the victor. Olaf returned in triumph to Whiterun. By his decree, the city's keep was rebuilt as a prison for Numenex. And so, from that time until this, our great keep has been called Dragon's Reach. Well, there are 3 of them, arranged in 3 tiers, as you may have noticed. The Plains District is so named because it's the closest of the 3 to the plains that surround the city. The inn and marketplace are found there. Most of the city's residents live in the Wind District, which is the middle of the 3. Dragon's Reach occupies the highest, which we call the Cloud District. From here, the Jarl can see all that goes on within his city. Igen, ezzel a felállással találkoztunk. Our fine city has a proud history, and I'm happy to share what I know. The history of Whiterun begins with Jorvaskr, the Hall of the Companions. For a long time, it was the only building on the mountain. As time passed, a thriving community sprang up around Jorvaskr, as was common with mead halls. Today, Whiterun is the jewel of Skyrim. I can say without boast that it is the greatest city in all the holds. Enjoy your visit to Dragon's Reach. Ha majd visszatérünk, akkor ha lesz ennyi pénzünk. Nem mertem nagyobbat ugorni, nehogy kipottyanjunk. Na, a kardot leadtuk. Kőkemény 20 aranyat adott érte, hogy bele ne szakadjon a pénztárcája. I've seen you helping me out. If only all visitors to Whiterun were with you. I might just be a servant among lords, but don't think for a moment I don't take my duties as seriously. Akkor kimegyünk.
damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them. I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade. I need more experience. Jó, azok felsétáltak ide, beszéltünk már velük. Ezeket az apróságokat lehet, hogy érdemes elvégezni. Aha, igen, ezeket küldték. Várjál csak, igen, az a kocsma. Ide. Ide jövünk be a csajhoz, mert ő neki kell átadnunk. You look rather pale. Ah, splendid, splendid. It's for a special brew I'm working on. A love elixir like none other. Maybe I'll test it on Farengar. Ha ha ha! Oh, but I suppose you expect some compensation. Here. These potions should suffice. Erőlét is láthatatlanság. Köszi! Honnan szerezzek egy mamutot? Ja, hogy itt találkozzak vele. Az kellően távol van. Jó, hát azzal még nem tudunk. Azzal majd, ha találkoztunk, akkor majd. Most egy gyors mentést azért benyomtunk, mert miért nem. Viszont... lehet, hogy ez megvárna az éjszakát. Ó, egyszerűen többet is bepattinthatok. Csak kettőt. Oké, akkor most viszont az a városon kívülre mutat, hogy ott találkozzunk. Farkasec, vagy farkas? Igen. Szóval most megyek farkashoz, de egyébként meg a sárkány miatt. Majd akkor. Én most megkeresném ezt a csávót. Azt tudjuk le. Az itteni bulit. Na gyere! I hope you've read it yourself. So I'm told. Let's see if you impress. I'll head back home if you need me. I want you to make sure you're honorable. If you are honorable and strong,
then I can call you brother. Ysgramor was the hero who started the Companions. Wuthrad was his weapon. He came from the ancient homeland and killed all the elves. But not all of them, because some of them are still here. A smart man came and told us about a blade piece. Skjord thinks you should find it, and I'm supposed to watch you. Don't delay, Shield brother. Ha? Akkor mindent elmondott, nekem meg oda kell menni valahol. De ha jól sejtem, akkor most az eddigi bajtársamat elvesztettem. Damn those Greymaids to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them. Menjünk. Menjünk. No lollygag. Tudod mit? Nem menjünk. Mekkora lehet szerinted ott lent az a terület? Ulfred, patron of the great clan Battleborn. And I'm as much a Nord as the next man, but I'm no fool. What's there to say? You go against the Empire, you wind up dead. Thorald got what's coming to him. Best not to ask too many questions about it. People might get the wrong idea about you. Money, you laggard. What else? It always comes down to coin. The Greymaids have deep roots in Whiterun, but so do we. Difference is, we're rich. And Vignar hates it. Jó, az továbbra is. Bármennyire is azt éreztem a fiatal embere, hogy a látom, hogy birodalom és ez a jövő. Egy gondolkodás, de ez egy beképzett öcs. Büszkeség. Az néha büszkeség és a beképzettség között. Uncivilized pelt-wearing axe-draggers. It's a wonder they don't still live in a cave like those ancestors they keep boasting about. It's true, the Vignar Greymane and his lot are one of Whiterun's oldest and, depending on who you ask, most respected clans. I don't dispute that. But it's one thing to take pride in your lineage, and another to cling blindly to the past. What they call honor and tradition, I call ignorance. Battleborn is a name out of legend, sung in the songs of old and heard in deeds of valor for 100 generations. For Clan Battleborn they cry in the mead halls, first into the fray and last to quit their ale. We've got honor, wealth and titles too, aye, and buxom women to warm your bed on a cold Skyrim night. Now, if that don't answer your question, then no words will. Okay. Watch yourself out there. Kösz a válasz. Nem, mindjárt megkeressük. Volt egy... Ez a hátsó bejárat, innen megyünk. Ott esetleg. Mert most nincs senki itthon.
Benézzünk, van itt valaki. Nincs ott senki. Ez egy birodalmi levél. Miről szól? Oké, akkor ezt elrakjuk. Ez minősülhet bizonyítéknak, nem? Oké, ez nem, még mindig nem elég drága könyv. Ahhoz, hogy bármit tanuljunk belőle. Ez viszont igen. Kétkezes fegyver. Köszönöm. Kétkezes fegyverről fejlettségünk növekedett. Oké, az ott egy ékszer volt. Az ott egy ezüstöntes, gyógyital. Jaj, tehát érdemes ezeket így azért átnézegetni, nem csak a szekrény. Hoppá. Ez itt aluszikál. Fejem mellett mégse nézzünk már. Lefeküdtek többen aludni ebbe a házban. Elég nagy a rendetlenség. Jó lesz nekünk a hátsó ajtón is távozni. Ott, ahol bejöttünk. Közben éjszaka lett. Na jó. Need supplies? See Bellathor at his store. It's easy, but he has good stuff. Looking for my husband, Nazim? Check the Jarl's backside. That's usually where he stuffs himself these days. Are you married? You look the type. Make sure you treat your wife with what she deserves. Így szembe. Akkor az szembelső házban.
Jaj. Ezen igazodok ki egyébként. Nem szoktam nagyon problémás lenni az, hogy megtaláljam dolgokat, de itt azért nehezen igazodok ki. Ez meg itthon ücsörög. Do you have news? Did you find something? Igen. I knew it. Let me see, please. Na itt van. Olvasd. By the 9. It's worse De than I legalább él. thought. So, North Watch Keep. Then we know where to hit them. I'll do anything if it means saving my brother. You'll join us, won't you? Thorald can't be left to those monsters. What? You, alone, reasoning with the Thalmor? Hát ha, figyelj! Madness, friend. Most mit You're veszítettél? serious, aren't you? Very well. I'll give you a chance. But if you can't do it, I will. Oh. I ain't much for talking. Why? Who says I have to be? Skyforge steel is my art and honor. The companions need the best, so they come to me. Jaj, ezért, persze ő volt a kovács odafönt. Fú, egyébként olyan nehéz észben tartani ezt a rengeteg személyt itt. Na, éjszaka lett, gyerekek. És ez mind kimutat a városból. Egyet tudunk akkor viszont. Még, ami a városban van. Az itt a holdak csarnoka. I spend so much time among the dead, I sometimes forget how much I miss the company of the living. Hogy örül, hogy felébresztettem. With this terrible war, I'm a bit overwhelmed, as are the catacombs. As Whiterun's priest of Archaea, I spread his word whenever I'm able. In the meantime, most of my hours are spent. Yeah. Lenézünk. Hoppá! Oké. Ez jó, hogy itt innen kezdtük. Bátrak voltunk. Nem figyeltünk az energiánkra. Játszottuk itt az agyunkat. Megszoktuk, hogy... De nem akar... Oké, ugye növeltünk a nehézség szintjén. És ezt most érezzük.
Különösen, hogyha be vagyunk akadva. De ezt nem fogjuk így játszani, gyerekek. Mármint, hogy azt szeretjük a magkihívást, ezzel nincsen gond. Na. Szóval, hogy nem olyan bonyolult ez. Hoppá. Egy kis ékszer. Olvasgattam ilyen tippeket, trükköket, és azt írják, hogy mentsés sűrűn. Nyolc arany. Adjál nekem. Na. Olvastóló blokkolást. Szuper. Hát mindenféle olvasgatásokkal azért lehet fejlődgetnünk. A tanulás, gyerekek, nagyon fontos a tanulás, ezt el kell ismerni. Mint e-learning-es csákó, aki képzéssel foglalkozik. Már mióta? Pontosan. Jó kis tanulás, önfejlesztés, könyvekből, bárhonnan. Arra tovább. Menjünk le. Jaj, tehát, hogy most ez ennyi volt egyébként, így. Lejöttünk, aztán csók. Csók és vissza. Jaj, lehet, hogy tört. I spend so much time among the dead, I sometimes forget how much I missed the company. Neki úgy ezek kellettek ide cuccok valami. With this terrible war, I'm a bit overwhelmed. As Whiterun's priest of Archaea spread his word whenever I'm able. Need something? I'm all ears. Mit nem szereztünk meg? Tutkó volt valami, ami kellett neki. Azért ott van. Ja, hogy ez csak ilyen kisebb. Az jobb, hogyha elővesszük. Ki tudja, hogy kapunk-e újabb szörnyeket. Milyen nem vettük észre? Baszki, hát ha ez beleolvad a izébe. Asztalba. Jó, hogy bekattintottuk a nyomkövetést. Viszont azt nem gondoltam, hogy ez csak ilyen kisebb mellékküldetés. Ezért nem húztam volna ennyi ideig az időt. Ha felébresztjük, akkor... Need something? Oh, thank Archaea! Please, take this gold for your troubles. 15 arany. Hát.
Nem halmoznak el, nem halmoznak el. Ez ide mutat. Szerezd meg a töredéket, az nagyon messze van. Azzal ott kell beszélnem. Hát oda most nem megyünk el. Oho! Kicsit kinyílt a világ, csókolom. Ja, én ezeket így mind be is be tudom kattintani az összeset. Nem lőttünk szintet. Aha. Viszont nagyjább azt tudom mondani, hogy el kell hagynunk a várost. És akkor mehetünk. Mert hogy itt, most... Itt most egyiket sem mutatja. Hogy lenne nekünk dolgunk. What is it? Dragons? Is to look for her. I don't care what you're doing. After what happened, you're lucky I don't toss you in jail. Now get lost. We will be back. This is not over. You there. We're looking for someone in Whiterun. We will pay good money for information. A woman, a foreigner in these lands. Redguard, like us. She is likely not using her true name. We will pay for any information regarding her location. We are not welcome here in Whiterun, so we will be in Rorikstead if we learn anything. It's none of your concern. All you need to know is that we're paying for information. If that doesn't interest you, feel free to walk away. We're looking for a fugitive who comes from Hammerfell. A Redguard woman. She may be somewhere in this city. If you locate her, find us in Rorikstead. Réméke nekünk egy ilyen hölgyike. Nem annyira. Ami persze nem zárja ki, hogy nincs itt a városban. Az őr elmegy. Akkor úgy talán nem vesz észre, hogyha így kinyitom ezt a házat. Ez kulcs szükséges. Akkor azt a házat nem nyitjuk ki. What is that?
Én úgy emlékszem, hogy ide már, itt már voltunk benn. Esetleg kérdezősködjünk a kocsmába? We Greymaids have been feuding with the battleboards for years. There's no more bitter enemy than an old Hello, my friend. Argonian friend. In the market When for the some Empire hunting split, supplies. they all Thank you very much for your business. shamed us all. You tried Thunder. mercenary work? It might suit you. Blade and shadow, silence and death. These are my arts. Sometimes Though I not miss as the soldier's good, life. I'll make When great I hold art. my gun. My wife's a good woman. She can be a little hard-headed sometimes, but I love her just the same. You're looking at a real warrior. At least I used to be. Hol itt a bejárat? Kezdjük. Oké. Bementünk. Pam param pam pam. Úgy sincs itt, hogy senki, úgy nézem. Ezzel mi beszéltünk egyébként már? Good to have you by my side, friend. I need reliable people around. Ahogy elnézem, nem. There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops. Never is. I own the Pelagia farm just outside the city wall. Ja, de jártunk már. Akkor jártunk, bocska, bocsika. Kimegyünk, most csak betörtünk ide. Feleslegesen, mert egy izét eltörtünk, de... Nézzünk be a kocsmába. Welcome. Let me know if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. I'd be dead if not for Vignor. Took me in and helped me turn my life around. I enjoy this work well enough, but I'm ready to retire. Oh, did you need I've been something? thinking of selling You the infant. want to hear a little Nord wisdom? Anyway, what do you need? You don't really know a woman anything until else? you've had a Just let me strong know. drink and a fist fight with her. Oh, did you need something? Need something? Need something? The security in Whiterun is terrible. Shameful is what it is. Is that... yes? Are you sure? Oh no. They found me? I need your help, please. Come with me. I need to speak to you Na, privately. akkor megtaláltuk a hölgyiket. Come with me. Megyek vele, azt beszélünk. Please, we need to speak in private. Jó, menjünk. Na. Ennyi. Privát megbeszélés lesz, gyerekek, ez privát megbeszélés. De hát mit akarod? Egy ilyen nő egy jégtól. So, are you working with them? You think you can take me? You so much as touch me and you're going to lose fingers. I mean it. I'll cut you in half. So the Alakir know where I am?
What do they offer you? Gold? How many more of them are coming? Tell me. Nyugi már. Then I need your help, and there isn't anyone else I can trust here in the city. I am not the person that the people of Whiterun think I am. My real name is Eamon. I am a noble of House Suda in Hammerfell. The men who are looking for me, the Alakir, they are assassins in the employ of the Aldmeri Dominion. They wish to exchange my Sejtettem, hogy valami hasonló el lesz itt a I need you háttérben. to root them out and drive them away before they find me and drag me back to Hammerfell for an execution. They're mercenaries, only in it for the money. They're led by a man named Kamatu. Get rid of him, and the rest will scatter. I don't dare show my face, lest they recognize me, so you'll have to find out where they are. I heard one of them was just arrested trying to sneak into the city. If he's locked up in the jail, perhaps you can get it out of him. Akkor megyünk a börtönbe. Please, I know I'm asking you to do something difficult, maybe even dangerous. I just don't know who else I can trust. Pont egyikben. I don't know for sure. I spoke out against the Aldmeri Dominion publicly. I suspect that's why these men were hired to hunt me down. You think I'd be in hiding if this was something I trusted town guards to handle? These men are ruthless, cunning, deceitful. They'll pay off whoever they can. I can't trust anyone here in Whiterun. Guards and Jarls can be bought. And the Alakir are close. I'm running out of time, so I'm choosing to trust you. Akkor tedd le azt a Find me the késlész, moment jó? the Alakir are taken care of. Any news of the Alakir? Akkor menjünk el a börtönbe? Az erre hátrafele volt. I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Hát csak keresek valakit itt a börtönbe. Vagy nincs itt senki a börtönben? Ez inkább csatornának tűnik, mint börtönnek. Egyébként. Disrespect the law and you disrespect me. Ja, hogy ez fönn. Oké. Közben az a vicc, hogy igen, úgy rohantok be, hogy úristen sárkánytámadás, menjünk, nézzük meg. Mi meg itt szépen keringünk. Mindenféle egyébben foglalkozom.
What do you need? Storm cloaks, imperials, jargons. It no matter to me what I think. Let them come. What are you looking at? Ma beszéltünk az ővel a rácson keresztül is. You have a death wish then? If you know that name, you must know to meet him would be to meet your end. But it Akkor seems we both elmondhatod have nyugodtan. needs. Perhaps we can help each other out. I have dishonored my brothers by being captured, and so they have left me here. My life with the Alakir is over now, but I have no wish to die in this god's forsaken land. If I can be released from prison, I may start over. See to that, and I'll tell you what you want to know. Because I was clumsy enough to be captured. Kamatu always says, we're supposed to be the best of the best. I wasn't. 100 gold will secure my release. You can afford that, can't you? Tudod milyen ezzel szedek össze 100 aranyat? If you want the information. Get the money into the hands of one of these guards, and I'll tell you what you want to know. All right, then. Disrespect the law and you disrespect me. Azt akarom megnézni. Ez mindenképpen itt cseszkel, igaz? Tehát az olyan, mint hogy oda le lehetne jutni. Esetleg ott? Várjatok, most eszembe jutott egy olyan... Ája, megjelent a faszikámat oldal. Kinyílt. Hoppá! Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Ezzel eljutottunk a börtön alá. Aha. Jó. Akkor tudom, hol vagyunk.
De ez így nem ér. Meg akarom spórolni, meg akartam spórolni ezt a 100-ast. Mehetünk körbe. Ha nem szabad ennyire fordítanunk. Mindegy, arra jó volt. Csak ott nézett túloldalról. Szóval arra jó volt, hogy képességüket gyakoroltuk egy kicsit. You look tired, friend. The bannered mare has bed to a rest. Igazán kedves vagy, hogy javaslod, hogy menjek el. Oda, de nem megyünk, hanem visszamegyünk fel. Megnézzük, mit tudunk tenni. Hát ha! Gyerekek, hát ha pénz nélkül is ki tudjuk szabadítani. Milyen jó lenne, már nem? Stay out of trouble, Argonian. Trouble? Aha, az ott a... I mostly deal with petty thievery and drunken brawls. Been too long since we've had a good bandit raid. A kettő között. Nem jó. Basszus, nem sok hiányzott. Nem jó.
Azt nem lehet kinyitni. Arra meg azt mondja, hogy kód szükséges. Bizonyítékláda. Mondjuk ő meg itt ücsörög, az meg nézelődik. Föl se tűnnek nekik az üres. Szép pontotom egyébként. Miért nincsen kulcs? Miért nincsenek kulcsolva felakasztva, és akkor az, hogy csak le kell emelnem. Asztalon. Ott sincs fenn. Ez tökre olyan érzésem volt. Hát kinyitjuk, kifutunk. És akkor jók vagyunk. Annál nem volt semmi. Áldozom be. Companion. Na jó. Convince him to stay out of the city while you're at it. Oh. What are you looking at? You buy my way out of here, and I'll tell you what you want to know. Very well. Kamatu is west of Whiterun. It's an unassuming little cave called Swindler's Den. You realize if you set foot in there, you're never coming back out. Dehogy nem. They'll kill you. But Én that's your kijövök. problem. Bízz bennem. Guard, my fine's been paid. Now set me free. Lehet, hogy lopni Now I kellett remember. valami. You're that new member of the companions. So, you what? Fetch the mead? I said my fine has been paid. Now let me out. Right. Oh, look at that. I seem to have lost my keys. Might take me a while to find them. You just sit tight. I'll get around to it eventually. Curse you! I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee. Úgy érzem,
Úgy érzem, mint enyhén egy kicsit megszivattak valakit. Nekünk elmondta a cuccost, ő meg marad a börtönbe. Jó. Mondjuk oda való. Akkor ki ide ki. Én szerintem akkor most innentől kezdve is hagyhatjuk a várost. What do you mean? I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade. Fear not. Come dragon or giant. Előttünk a térkép. Kedves hölgyeim és uraim, ez itt a térkép közeli helyekről. És abba az irányba nyitott, bal oldalra nyitott nekünk azok az összes mellékküldetések különböző barlangokba eljutva. És itt a nyugati őrtorony, ami viszont meg a főküldetés irányába vinne. Merre? Az arra. Szinte nem is tudjuk eldönteni. Várjál, arra viszont mutat, hogy az egy mamut csonti. Csak úgy kérdem. Oda szembe. Valahogy abból az irányból jöttünk le.
Ott az őrtorony. Na jó, akkor úgy vagyunk, hogy most mentünk. Béla kalandjait itt most befejezzük. Mára. És valószínűleg abban az irányba fogunk elindulni. Aztán meglátjuk, hogy itt most merre és hogyan jutunk. Na legyetek jók! Csak csekkoljuk, igen. Úgyhogy ennyi volt mára. Sziasztok!